Na sziasztok! Üdv egy ilyen, random vlogban. Remélem, hogy jól hallotok, mert most a mobilomról veszem fel ezt az egészet, úgyhogy elég fura, hogy itt nagy kijelzőben látom az arcomat, de igyekszem majd a kamerába nézni. A lényeg, hogy ma fogok először kenyeret sütni így a nyaralás óta, ugye miután megjöttünk egy ilyen 2-3 napig azért úgy etetgettem, tehát hogy ugye sokkal aktívabb legyen, mert hát szegény azért nem minden nap volt etetve, de a legjobb barátok azért jól bántak vele, nem erről van szó, csak a lényeg, hogy ugye muszáj az ugye sütés előtt, hogy tényleg jó, aktív és habos legyen, úgyhogy ez meg is történt, tegnap már bekevertem, úgyhogy ma fogom kisütni, viszont ma bagettet is szeretnék majd bekeverni, hogy ugye a következő 2-3 napra is legyen majd kenyér. Általában nekünk ez a kenyér, amit csinálni szoktam, az egy 2 evésre el szokott fogyni, ugye ez egy ilyen kis félkilós kenyér, 2 evésre el is fogy. Nincs is ezzel semmi baj, csak akkor tényleg az van, hogy gyakran kell ugye kenyeret csinálnom, és most találtam egy olyan baguette receptet, amiből 2 baguette lesz igazából, és azt szeretném most megcsinálni. Egyszer már csináltam baguettet, de azzal nem voltam teljesen megelégedve, mert abban voltam, hogy teljes kiörlésű liszt, és szerintem egy kicsit sűrűbb volt, vagy minek mondjam ezt, tehát ilyen masszív volt, és ugye jobban szerettem volna, hogyha ilyen kis levegős, buborékos lesz. Na de a lényeg, hogy ma ezt a receptet kipróbáljuk, mert abban nem kell teljes kiörlésű liszt, tehát csak sima fehér kenyérliszt fog kelleni. Úgyhogy tegnap ugye megint etettem a kovászt, hogy legyen minél több, mert majd azt hiszem, hogy 200 g kovász fog bele kelleni. És ugye a félkilós kis kenyeremhez általában ilyen 80-90 g-ot szoktam rakni. Ma ezek a tervek, hogy ugye kisütöm a kenyeret, bekeverem a bagettet, és azért mondom azt, hogy ez egy ilyen random vlog, mert több napnak a kis jeleneteit szeretném felvenni és megosztani veletek, tehát ez nem egy ilyen miket ettünk, nem egy ilyen szokásos napi vlog, hanem ilyen több napból fog majd összeállni, amikor így olyan jelenetet, vagy olyan tevékenységet, amit csinálok, azt úgy gondolom, hogy meg szeretném veletek osztani, úgyhogy még nem tudom pontosan, hogy ezen kívül mi lesz benne, de azért vannak tervek így a következő pár napra, szóval remélem, hogy azért kijön belőle egy videónyi anyag, na de a lényeg, hogy akkor álljunk neki a kenyérsütésnek. Bocsánat, még 3 dolog mielőtt neki kezdünk a kenyérsütésnek, az az, hogy igen, szemüveges vagyok, nem vettem le, mert monitor előtt voltam az elmúlt 1 órában, és nem tudom, hogy akik szemüvegesek vagytok, és nem mindig hordjátok, ugye ha leveszem, akkor itt van 2 piros folt az orromon, és most gondoltam, akkor ettől megkímélek mindenkit, na mindegy, szóval lehet, hogy ezzel debütálom a szemüveges létemet. A másik meg, hogy amint elkezd meleg lenni, én kötöm fel a hajamat, egyszerűen nem bírom elviselni, úgyhogy gyakrabban fogjátok most már ezt látni, hogy nincsen leengedve. A harmadik pedig, hogy én nem tudom, hogy ezzel egyedül vagyok-e vagy sem, de ilyen sütőt a tárolásra használom. Tele van tepsikkel, úgyhogy mindig, amikor sütni kell valamit, akkor ki kell pakoljak, és hát akkor megtelik vele konkrétan a konyha, szóval ez egy ilyen kis dilemám mindig. Na de mindegy, ez legyen a legnagyobb probléma, szóval először ki kell pakolni a sütőt, és csak utána tudom felmelegíteni, úgyhogy neki is látok. Letelt a félidő a kenyérnél, ugye ilyenkor kiveszem ezt a kis gőzfürdőt, amit ugye kap, és akkor ugyanúgy sül még tovább 17 percig, úgyhogy addig bőven van időm bekeverni a bagettet, csak gondoltam, adok egy helyzetjelentést, hogy a kenyérrel mi újság van, amúgy ilyenkor olyan szép nézni, ahogy nő, tényleg nem tudom megunni. Na, de a lényeg, hogy akkor most bekeverem a bagettet. Amúgy mindegyiknek a receptjét leírom nektek a leírásba, főleg, hogyha jól sikerül, legalábbis a baguette. A kenyeret azt már ugye láthattátok másik videóban is, meg van egy külön videóm ugye dedikálva erre, amikor elkezdtem kovászolni, de ettől függetlenül, hogyha valaki újít és nem tudja a receptet, akkor leírom a leírásba.
A bagettet amúgy a Street Kitchennek az oldaláról szereztem, kovászos bagettnek hívják, ki hitte volna. A lényeg, hogy ehhez fél kiló liszt kell, 400 g víz, 140 g kovász és egy kis só, úgyhogy ezért is ilyen csodás az ilyen kovászolás, hogy csak ennyiből áll. Úgyhogy ebből biztos, hogy 2 szép nagy bagett lesz, és lehet, hogy majd azzal fogok kísérletezni, hogy az egyiket lefagyasztom. Úgyhogy, mert hát akkor az se legyen, hogy 4 napos bagettet eszünk itt a végén, úgyhogy szerintem az egyik az lefagyasztásra fog kerülni. És akkor gondoltam, megmutatom gyors a kovászt, mielőtt belerakom, hogy milyen szépen megkelt. Már tegnap este megkelt, úgyhogy most már azért elkezdett visszaesni, de azért még bízom benne, hogy jó lesz. Ugye ez most egy jó nagy adag, mert ugye ehhez dupla annyi kovász kell, mint amit általában használni szoktam. Na, első körben ugye összekevertem az alapanyagokat. Ami hiányzik innen, az a só és 50 g víz. Ugyanis ugye 400 g víz kell hozzá, de 50 g vízben el kell keverni a sót, és azt csak egy óra után kell hozzá dagasztani, úgyhogy most pihenni fog egy órát, és ehhez majd visszatérek akkor később. Na, ide jöttem a kenyér mellé, mert itt egy kicsit jobbak a fények, ugye még korán van, azért nem süt úgy ide a nap. Na de lényeg, hogy ismételten bekevertem kovászt, és most mondhatjátok, hogy de Kata, hova kevered a kovászt, most sütöttél kenyeret, holnap bagettet sütsz. Igen, de szeretnék pénteken pogácsát csinálni, sajtos kovászos pogácsát, úgyhogy ahhoz etetem ezt, mert ennek is ismételten majd a duplája fog kelleni a kovászos pogácsához, és a sütőből a levegő belefújja a számba a hajamat. Szóval a lényeg, hogy alakul a kis kenyér, még egy 4,5 perc kell neki, úgyhogy azt megmutatom még, és utána én is lepihenek egy órára, hogy iszok egy kávét, meg hát rendet rakok, meg hasonló, és jövök vissza, amikor újra kicsit dagasztjuk a bagettet. Na hát szerintem nagyon kis szép lett, nagyon szépen kinyílt. Én nekem mindig, egy ilyen 5-6 perc után én mindig kell, hogy pluszba vágjak egyet a kenyérbe, de nincs is ezzel semmi baj, nagyon szépen megemelkedett. Jobban, mint gondoltam, mert picit aggódtam, hogy olyan, nem azt mondom, hogy higgabb, de hogy olyan lágyabb volt ugye a tészta, de ettől függetlenül nagyon kis szép lett, úgyhogy ez most várjuk, hogy kihűljön, és utána ugye el tudom rakni, és akkor vacsorára ezt tesszük. De még mindig van 45 perc, mire a bagetthez hozzá tudok ugye látni ismételten, úgyhogy addig akkor megiszom a kávémat. Na, eltelt az 1 óra. Kicsit összébb állt ugye ez a massza, viszont ehhez még ugye hozzá kell tegyem majd ezt a 50 g vizet, meg a 10 g sót, és utána ezt is még 4-szer kell óránként hajtogatni, de ezzel nem foglak untatni titeket. Majd holnap, amikor ugye elkezdem bagett formába megcsinálni, akkor fogok újra a bagett miatt visszakapcsolni hozzátok, úgyhogy most én ezzel így elszórakozom a mai napon, és azért azt még majd be fogom vágni, hogyha felvágjuk este a kenyeret, hogy hogyan is néz ki belülről, hisz ugye az még az egyik ilyen legfontosabb része ugye a kenyérnek, hogyha készen van. Úgyhogy szerintem a kenyérvágás lesz a következő jelenet. Másnap reggel van. Mutatom, hogy nézett ki az edényben a tészta, amikor kivettem a hűtőből. Miután kivettem a hűtőből, 1 órát még hagytam állni, és 1 óra után volt az, hogy így félbevágtam, és szerintem nem fogom kisebbre csinálni, habár a recept azt írja, hogy 4 bagett lesz belőle, de
Azt nem írja, hogy mekkorák azok a bagettek, szóval én úgy döntöttem, hogy 2 bagettet fogok csinálni, inkább legyen nagyobb, mint hogy ilyen kisebb, vékonyabb bagettek legyenek, majd max kiderül a végén, hogy megbántam-e vagy sem, de a lényeg, hogy nagyon szépen megkelt, ilyen finom, lágy tészta lett, amit úgymond úgy vártam is, hogy ugye legyen. És akkor most azt fogjuk csinálni, hogy megformázom a 2 bagettet, és utána megint fogom hagyni egy kicsit kelni. Hát a kicsi az egy ilyen óra, másfél órát hagyom kelni, úgy, hogy közé rakok majd egy konyharuhát, hogy ugye ne érjenek össze, de már ugye sütőpapírra fogom rakni, hogy könnyen át tudjam rakni ugye a tepsibe. De a lényeg, hogy akkor most első körben megformázom a bagettet. Na hát halljátok, ezek csodálatosak lettek, tényleg szebbet nem is kérhettem volna, főleg így elsőre. Megnéztem az alját, az egyiknek van egy pici repedése, de amúgy meg nagyon jól néznek ki, úgyhogy bízom benne, hogy át is sültek. Természetesen most megvárjuk, hogy kihűljenek, és csak utána fogom tudni megnézni, felvágni, megkóstolni. Az egyiket, mint mondtam, azt mindenképpen kipróbálnám, hogy lefagyasztom, és hogy milyen az, amikor ugye fagyasztóból kiolvasztva, egy kicsit újra melegítve, milyen állaga van. Legalább ezzel is egy kicsit ezt így tesztelem, mert nem is tudom, hogy úgy kenyeret fagyasztottam-e valaha, talán szeletelt kenyeret, ilyen toast kenyeret már fagyasztottam, szóval így egybe bagettet vagy kenyeret még soha, úgyhogy legalább ez is meg fog történni. Na de a lényeg, hogy közben nézem, hogy bocsi, hogyha egy kicsit ilyen zizi a fejem, de közben takarítok ezerrel is, hisz ugye amíg az ember várja, hogy keljenek a dolgok, addig teszi a dolgát. Szóval ez történik még így a mai napon, illetve nem sokára majd az ebédnek is neki fogok állni. Ez a burgertár lesz ma az ebéd, majd mutatok belőle egy kis jelenetet, mert nem tudom most pontosan, hogy miket tettünk videóba, bele fog-e kerülni, szóval akkor inkább bevágom ide is a biztonság kedvéért, hogy lássátok. És akkor holnap meg ugye folytatjuk a kovászolással, illetve ugye a kovászos pogácsának az elkészítésével, hisz ugye jönnek barátok, és akkor azzal szeretnék kedveskedni. Valószínűleg majd vacsira rendelünk valamit, de hogy akkor legyen valami kis rákcsálnivaló. Úgyhogy szerintem legközelebb jelentkezem az ebéddel, és akkor utána mutatom majd, hogy a bagett hogyan is sikerült. Na, meg is ebédeltünk. Ugyebár ebből a burger bowlból maradt még hús, meg saláta, úgyhogy arra gondoltunk, hogy akkor a bagettet felhasználjuk arra, hogy egy ilyen fullosabb szendvicset csináljunk. Úgyhogy így holnap nem ezt fogjuk enni, hanem akkor holnap ugye csinálom ezt a csirkés, cukkinis, krémsajtos, akármit is tésztát. És az egyik bagettet azt már le is fagyasztottam, mert most már teljesen kihűlt, de majd csak vacsinál szeretném felvágni, viszont már kicsit így megnyomogattam, és nagyon szép hangja van tényleg, bevágok ide egy jelenetet. Úgyhogy tényleg nagyon jól néz ki, tényleg nagyon minimális az, amit így megrepett alul, úgyhogy ez inkább egy ilyen, mit is mondtam az Ákosnak, hogy ilyen Csabatta meg a bagettnek a szerelem gyereke lett, úgyhogy bízom benne tényleg, hogy belülről is jó lett. Hát tapintásra, érzésre az, úgyhogy lássuk, hogy akkor vacsoránál ez hogyan is néz ki.
kamera beüzemelve, mikrofon bekapcsolva, így is lehet, egy kicsit profibb, mert azért visszahallgattam a felvételeket, és igen, tudom, némelyik jelenetnél egy picit vízhangos a felvétel, bocsi érte, de néha egy kicsit egyszerűbb a mobilt felkapni és felvenni valamit, mint hogy a kamerát itt beállítgatni. Na, de mindegy. Szóval ismételten reggel jelentkezem be hozzátok, amúgy a mai napon ugyebár megcsináljuk a kovászos sajtos pogácsát, de annak még csak egy kicsit később fogok nekiállni, ugye, hogy minél frissebben süljenek ki, amikor jönnek a vendégek. Gondoltam, hogy mivel említettem azt, hogy itt takarítgatok az elmúlt pár napban, pedig hát ugye mielőtt elmentünk nyaralni, takarítottam, de hazajöttünk, és nem tudom, ugyanúgy kell takarítani, pedig hát nem is voltunk itt. Ugye hát itt a konyhában is takarítok, és a mai napon fogom megcsinálni amúgy a konyhafrontokat. Most ezt nem fogom nagyon felvenni, mert hát olyan nagy különbség nem fog látszódni, legalábbis a felvételen, viszont ugye mindenképpen szerettem volna megemlíteni, hogy ha nektek is olyan konyhátok van, ugyebár, hogy ugye vannak ezek a kis peremek, és ugye amit látjátok nekem, vagy hát most lehet, hogy nem annyira látjátok, de látjátok, hogy ugye ilyen tört fehér konyhafrontok vannak, ami gyönyörű, de egy átok is egyben, és ugye ha vannak ezek a kis peremek, amik ugye ott vannak alul, főleg az alsó ajtóknál, hát ott úgy megáll a kosz. Na mindegy, szóval persze ez legyen a legnagyobb problémám az életben, hogy a konyhafrontokon megáll a kosz, de azért, amikor így csak így jövök, megyek, észre sem veszem, csak egy kicsit közelebb megyek, vagy le kell googoljak valami miatt, és akkor látom, hogy Jézus Isten, ez hogy néz ki. Szóval igen. Tehát, hogy nem bántam meg, de azért sokszor van, hogy mérgelődök rajta, hogy biztos, hogy nekem fehér konyha kellett. De hogyha meg nem fehér, és sötétebb, és akkor meg nem látom a koszt, akkor meg lehet, hogy ritkábban takarítanám. Szóval értitek, ez a dilemma az életben. Na de, a másik, ugyanígy a fehér miatt, ezek ugye a padlóm, azt úgy ritkán látjátok, de nekem ugye ilyen bézs járólapok vannak, és hát ugye bézs a fuga is. Vagy hát egyszer bézs volt. Na de, én vettem egy ilyen szert, mert én próbáltam mindent. A szódabikarbonától, az ecet, a mindenféle fogkrém kombinációt, hogy könnyen lehessen ugye ezeket tisztítani, mert hát egy felmosással semmi nem változik. És én fél évente szoktam egy ilyen szerrel végig megyek rajta, hát az akkor egy jó napot igénybe vesz, mire végigfújom, ugye megvárom a 20 percet, általában 20 perc, fél órát, amit hagyok rajta, ugye, hogy álljon, és hát ugye így fokozatosan megyek végig, és azt utána nem kell nagyon erősen dörzsölni, de hát azért végig kell ugye dörzsöljem a fugákat. Ezt egy évben 2-szer szoktam megcsinálni, mert különben fekete fugáim vannak. Szóval, hogyha valakinek van tippje arra, hogy fehér-bézs fugát hogyan lehet egyszerűbben tisztítani, azt megköszönöm. Mert azért még akkor is, hogyha egy évben 2-szer csinálom, hát na, azért le kell hajolni, googolni kell, ott nem tudom meddig. Én sem vagyok fiatalabb, szóval értitek, ez ilyenkor azért kemény. És akkor gondoltam, hogy most ezt megcsinálom a mai napon, mert gondoltam így nyár előtt, hisz mindjárt itt van a nyár, és végre itt vannak a 30 fokok, és 30 fokban meg végképp nem akarok itt gubbasztani. Úgyhogy ez lesz amúgy a mai tervem, majd szerintem vágok belőle pár jelenetet, hogy esetleg ilyen előtte-utána, főleg a fugánál, szerintem az a leglátványosabb amúgy ilyenkor, veszem észre, hogy milyen sötétek voltak már a fugák. Na de azt gondolom, hogy eleget beszéltem már fugákról, szóval kezdjük azzal, hogy egy kicsit takarítok, és akkor utána megcsináljuk a sajtos pogácsát, és szerintem ezzel zárom is ezt a kis vlogot. Nagyon remélem, hogy nem nagyon ilyen összevisszás lett, meg igazából, hogy ne arról szóljon csak, hogy itt kovászolgatok, mert hát ugye már volt ilyen videó, na jó, elég volt most a dumából, úgyhogy neki is látok, hogy végezzek, mire megjönnek a vendégek. Na, közben megy a mosogatógép is, szóval bocsi, hogyha egy kicsit ilyen zugást hallatok, de a lényeg, hogy gondoltam, megmutatom ezt az előttét, hogy hogyan is néz ki, és amúgy most így kamerán szerintem rosszabbul mutat, mert nem ennyire fekete a fugám. Na, de reméljük, hogy ugye ez világosabb lesz, és ugye azt csinálom, hogy hát általában egy ilyen 6-8 kockát szoktam befújni, vagy négyzetet, vagy minek mondják ezt, és ugye hagyom, hogy álljon. Azért nem fújom ki, meg hát tele az egész konyhát, mert akkor nem tudok itt közlekedni, úgyhogy fokozatosan szoktam
haladni. Na de ez amúgy pont a mosogató előtti rész, tehát ugye itt állok leginkább a legtöbbet, úgyhogy gondoltam, nézzük meg ezt, hogy ez hogyan is néz ki, hogyha ezt megtisztítottam. Na hát nagyon remélem, hogy kamerán is látszik, hogy hol jártam már, és még hol nem. Természetesen nem tökéletes, meg még egy kicsit száradnia kell, de azért úgy jól látszik, hogy hol mentem már végig. Úgyhogy ezt fogom én most csinálni itt a következő pár órában, és természetesen közben majd a pogácsát is megcsináljuk, meg főzök ebédet is. Akkor itt az ideje, hogy nekiálljunk a pogácsának. Ennek is a receptje természetesen ott lesz a leírásban, mert eredetileg a recept az töpöltyös pogácsának írja, viszont kíváncsi voltam, hogy milyen az, hogyha csak simán így sajtosan csinálom meg, ugyanazzal a módszerrel, ugye, hogy hajtogatom, meg hasonló, de nem kenek bele töpöltyűt, és teljesen jó lett, úgyhogy most ismételten sajtosan fogom megcsinálni, mert még mielőtt nyaralni mentünk, valamikor hetekkel azelőtt is vettem ugye egy ilyen nagyobb darab sajtot, és azt ugye elfeleztem és lefagyasztottam, úgyhogy most azt elővettem, azt a kis tömb sajtot, és ugye azt fogom majd ráreszelni, tehát igazából tényleg az volt a jó most ebben a receptben, hogy minden van itthon hozzá. Ami ugye kell bele, az a kovász, a liszt, a só és joghurt, úgyhogy az is ugye van itthon, mert hát ugye a reggeli zapkásánkhoz ugye azt szoktuk használni. Most annyi, hogy akkor egyel kevesebbszer tudunk zapkását reggelizni, mert kell bele egy 200 g joghurt, úgyhogy azt fogom most megcsinálni. Bekeverem, mert szerintem azért az én konyhámban legalábbis egy 2 órát biztos, hogy kell, hogy keljen, és ugye miután megkelt, ugye akkor is kell még hajtogatni, meg nyújtogatni, meg mit tudom én, tehát hogy több órás ugye folyamat, és akkor így kb-ra azt számoltam, hogy mielőtt jönnek a vendégek, egy picivel előtte fog majd kisülni. Remélem, hogy nem annyira hallatszik be a mosogatógép, mert akkor eresztett most már, mint vizet. Na mindegy, szóval ez fog most következni. Na akkor szerintem folytassuk most az ebéddel, nem fogok minden mozdulatot felvenni, de ugye ma fogom akkor megcsinálni ezt a cukkinis pestos, krémsajtos tésztás csirkét. Nem tudok rövidebb nevet kitalálni neki. A lényeg, hogy ezt az üvegpestót, ennek csak a felét fogom felhasználni, és ahogy azt a bevásárlós videóban is mondtam, a másik felét azt pirítosra szoktuk enni, kis sajt, kis paradicsom, akár felvágott is, tehát tök jó ilyen alap kis kencének is, ugye. Az egész krémsajt megy bele, az egész cukkini, ez amúgy kb. 290 g, valahogy így. Ez ugye egy ilyen 600 g csirkemell, meg egy 250 g tészta, és ezt majd bő 2 napig fogjuk enni, de lehet, hogy több is, ugye így együtt. Nem szoktam több tésztát kifőzni, mert ugye megy bele a cukkini is, és akkor az úgy bőven elég, és így is simán esszük 2 napig, de szerintem tovább is elég lesz majd, de majd, hogyha így készen lesz, ugye így egybe lesz keverve minden majd a végén, akkor majd látjátok, hogy mennyire meg fog telni a wok, és ugye mutatom is azt, hogy majd akkor hogyan porciózom ki. És természetesen ugye hagyma, fokhagyma, nagyon más fűszert így a són meg a borson kívül nem szoktam belerakni, hisz ugye a pesto az már úgy egész jó
ízt ad neki, ugye az a lényeg, úgyhogy ez lesz a mai ebéd, mutatom akkor majd a végeredményt. De meg is ebédeltünk, mint láthatjátok, maradt 2 adag holnapra, vagyis holnapra megvan az ebédünk. Nagyon finom lett. Amúgy én egy tanácsot, hogyha adhatok, hogyha kifőzitek a tésztát, mielőtt leöntitek a levet, egy kis levet mentsetek ki, tehát tényleg csak egy decit, mert jót tesz a szaftnak. Ugye miután belerakjátok ezt a krémsajtot, meg a pestót, egy kicsit sűrűnek tűnhet, és én mindig a tészta lével, amiben ugye kifőzöm vizet, azt hozzáöntök egy decit tényleg, és egy kicsit hígabb lesz az egész, és szaftos, és hogy még másnap is nem az van ugye, hogy száraz lett. Most, hogy ugye megebédeltünk, és ugye elkészült ez a benti konyha rész, ugye megsikáltam, most már eltelt annyi idő, hogy a keltésztára is ránézhetünk, és remélhetőleg elkezdhetem már nyújtani, és egyszer legalább meghajtani. Na hát mivel is lehetne lezárni ezt a videót, mint hogy megkóstoljuk ezeket a pogácsákat, vagy hát egyet, most, hogy már inkább a hidegebb, langyosabb irányban van, és meg lehet enni. Na hát nézzük. Pont jó, amúgy azért szeretem, vagy most már úgy jobban egy kicsit ezeket a kovászos pogácsákat, mert úgy jobban van állaga, vagy nem is tudom, hogy hogyan mondjam, hogy nagyon jó. Egy picit lehet, hogy bátrabb lehettem volna a sóval, de amúgy meg ugye a sajttal együtt teszi az ember, szóval meg a tetejét mindig egy kicsit utólag meg szoktam szórni, mielőtt a sajtot rárakom. Nagyon finom lett, remélem, hogy ízleni fog a barátoknak is. Nekem most még van egy kis időm, hogy elkészüljek, mielőtt ideérnek, úgyhogy egy picit rendbe teszem itt magamat. Remélem, hogy tetszett nektek ez a kicsit ilyen random vlog, úgy érzem, hogy nagyon jól mutatja azt, hogy egy kicsit ilyen kaotikusnak éreztem ezt az egész hetet így a nyaralás után, de majd jövő héttől újra kicsit visszaáll a rend. Úgyhogy ha tetszett, megköszönöm, hogyha lájkoljátok, és hogyha nem szeretnétek lemaradni videókról a jövőben, mindenképpen iratkozzatok fel a csatornára. Találkozunk a következőben. Sziasztok!